Szóval valakinek megkértem, hogy ezt, meg fogom kóstolni, ezt a jellit, ilyet ettem már egyszer, csak nem ilyes fajtát. Szóval az ilyen mini fruits gels. Na, próbáljuk meg. Finom ilyen, volt benne ilyen kis harapni való, nem tudom, hogy mi. Na, jöjjön a csoki. Ez ilyen nem tudom, hogy milyen csoki, de jól néz ki. Ez is olcsó. Kis magyarós. Utóíze is tök jó. Meg ilyen.